Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni. Eltelt néhány nap, és tudjátok, hogy ez az egyetlen, amit ilyen elég gyakran csinálok, ilyen kirakást, hogy mi újság vele, megnézzük a jelenlegi helyzetét, és persze nem mindig ugyanarról a személyről van szó, ezért is csinálok több vagy gyakrabban, mint a többi, mert mindig valaki másnak az energiája érkezik. Úgyhogy most akinek az energiája érkezik, az a kérdésünk, hogy mi újság ezzel a szeretett kedvessel, mi van vele, hogy él, mit gondol, hogyan van, tehát a pillanatnyi helyzetére vagyunk kíváncsiak, és bele is kezdünk. Mi újság, mi a helyzet ezzel a személlyel, hogyan él, mint gondolkodik. Láthatóan újra és újra valamilyen veszteséges helyzeteket él meg, és itt többet is érzékelek. Tehát nem az, hogy volt egy valami, ami nem jól jött össze, ami balul ütött ki. Nem, itt azt látom, hogy sorozatosan félre sikerülnek a dolgai, és ez arra készteti őt, hogy állandóan a múltbeli dolgokon agyaljon, azokat idézze vissza. Nagyon gyakran előfordul ez velünk, amikor rosszul megy az életünk, hogy úgymond visszasírjuk a régi szép időket, amikor még minden olyan jól ment, bár nagyon sok esetben akkor is elégedetlenkedtünk. És ennek pontosan ez a célja, amikor ilyen negatívra fordulnak a dolgaink, hogy egy kicsit észhez térítsen az élet bennünket, hogy hello, miért sírsz? Nem emlékszel rá, hogy mi volt a múltban? Nem, az nem jut eszembe? És nem jut. És nem jut, mert általában, amikor így a múltra gondolunk, mindig a szép jut eszünkbe, és nem jut eszünkbe az, hogy bizony régen nem is volt minden olyan tökéletes. És bár amikor az ember idősödik, akkor hajlamos a fiatalságát ilyen rózsaszínnek elképzelni, hogy akkor bezzeg milyen jó volt, és hajlamos arra, hogy elfelejtse, hogy azért volt jó, mert felelőtlen és gondatlan volt, és annak az eredménye juttatta ide, ahol most van, ahol bizony veszteségek és nehézségekkel találja szembe magát. Ugyanakkor pedig az is látható, hogy ő jelenleg vagy egy hármas kapcsolatban van, vagy arra, hát benne van és vágyik rá, hogy most ebből legyen valami, vagy pedig megrémül a saját vágyaitól. És ez az utóbbi az akkor lehetséges, hogy megrémül a saját vágyaitól, amikor azért kapja a veszteségeket, és hogy nézze meg a múltban mit tett, és hogy azon mit kellene változtatni, de azok olyan nagyon eltérőek attól, a jelen életétől, az elmúlt életétől, és a vágyai annyira nagyon elütnek, különböznek a megélt dolgaitól, hogy ez megrémíti őt, és fél, hogy ez most nem jó. Nagyon sokan élünk ilyen félelmekkel, tulajdonképpen az egész társadalom egy félelem görcsből áll. Mindenki fél valakitől és valamitől. Félünk attól, hogy mi van, ha megtudja a szomszéd, hogy mi valójában milyenek vagyunk. Mi van, ha megtudják a munkahelyemen, hogy én ezt vagy azt csinálok, így élek, úgy élek, más gondolok, és rejtegetem magamban mindent, és ilyen félelem görcs az egész emberiség, megmerem kockáztatni. De ez látszik nála is, és nézzük a félelmet, féltékenység, hogy erről mit tudhatunk meg. Fél
még magában is fél kimondani a vágyait. Annyira, hát mondjuk így, hogy annyira így neveltek bennünket az elmúlt évtizedekben, vagy elmúlt generációkban, annyira arra neveltek bennünket, hogy háttérbe kell szorítani, hogy mire vágyunk, hogy még magunkban is félünk nagyon gyakran megfogalmazni, hogy én arra vágyom, hogy most anélkül, hogy itt leírnátok, vagy bárkivel megosztanátok, érdemes lenne végig gondolni azt, hogy mi az, ami tölti féltek valójában. Hogy például kiderül az, hogy vannak olyan időszakok az életetekben, amikor más szeretnétek csinálni. Igen, ám, de ha megtudná ez meg ez meg ez, akkor mit szólnának hozzá? Vannak ilyenek az életetekben? Mert neki vannak. Láthatóan ő hatalmas félelemben van ezzel kapcsolatosan, hogyha ő bevallaná magának az ő valódi vágyait, akkor mi lenne belőle? És az is lehetséges egyes esetekben, hogy a múltban is már így élt, és talán most ezek a veszteségek pontosan erre ébresztik rá. Na nézzük, mit jelent itt a veszteség. Hát az, hogy el kellett távolodnia neki az ő szívének oly kedves szerelmétől, attól az érzéstől, amit ezzel a személlyel megosztott, erre emlékeztetik újra és újra a különböző események, hogy ő eltávolodott tőle, hogy ő lemondott róla. Na és akkor ez nagyon is passzol ehhez, hogy ő nem mer szembenézni, hogy ő mit szeretne. Például amikor ő magában gondolkodik, vagy magában visszaemlékszik erre, még ott sem meri megengedni magának azt, hogy bevallja, hogy de én őt szeretném. Biztosan találkoztatok már ti is magatokban azzal, hogy nagyon-nagyon sok szívfájdalom és fájdalom kellett ahhoz, hogy bizonyos dologról azt mondjátok, hogy de én akkor is őt akarom, én akkor is azt akarom, ha nem lehet, akkor is. Nem azt mondom, hogy hisztizni kell érte, hanem csak el kell ismerni. De még ezt sem engedjük meg magunknak, és ő még ezt sem engedi meg magának, hogy beismeri azt, hogy ő mire vágyik valójában. Hát most ez a jelenlegi helyzete, hogy nem meri megengedni magának az igazságot. Na nézzük akkor, hogy te vagy ez az igazság. Lássuk, hogy hogyan gondolkodik, hogyan vélekedik a nézőről ez a szeretett személy, mit gondol vele kapcsolatban, mit gondol róla ez a szeretett személy a nézőről. Hát lehetséges, hogy nagyon mély kötelék van köztetek. Lehetséges, hogy tényleg lelki mély kötelék van köztetek, és van valami őszintétlenség, valami hazugság, ami közétek áll. De az is lehet, hogy ő tudja, hogy mi ez a hazugság, ami közétek áll. Lehet, hogy valahol ő sejti is ennek a természetét, de akkor megnézzük, hogy mi ez a hamisság. Mi ez a hamisság itt? Megint kijött a veszteség, tehát, hogy lehetséges, hogy a találkozásotok folyamatosan akadályoztatva van ezekkel a veszteségekkel, az, hogy távol vagytok egymástól, de
látható, hogy a kötelék azért ott van köztetek, és tulajdonképpen te vagy neki az a személy, aki a szívének nagyon-nagyon kedves. Megnézzük még itt ezt a szerencsétlenséget is, mielőtt mondanám tovább, amit érzékelek. Ő pontosan tudja, hogy ezeknek a kettőtök között lévő nehézségeknek a hátterében valójában olyan szokások állnak, amelyek összefüggnek a láthatatlan világ dolgaival. És akkor azért is kértem valahogy ezt, mert az előbb azzal akartam folytatni, mielőtt itt rákértem a szerencsétlenségre, hogy felhívjam a figyelmet arra, hogy az elmúlt 5000 évben, 5000 év, jól hallottátok, nem volt ilyen energia, mint ami most kezdődik, ami most indul, ami most arra késztet bennünket, hogy őszinték legyünk, és engedjük el azokat a látszat dolgokat, amelyek eddig fogva tartottak bennünket. Én visszanéztem nagyon-nagyon hosszú időkre, tehát az egyiptomi kultúra kialakulásának az elején voltak hasonló energiák, amelyek ezen az életterületen például, amelyek arra késztették őket annak idején, hogy szembenézzenek az ő valóságukkal. És itt is erről van szó, hogy ő is érzékeli a kettőtök között meglévő kapcsolatot. És kijött itt az is, hogy hatalmas változásra van szükség mindkettőtökben ahhoz, hogy ebből valami legyen. És ezt valahol ő tudja ezekkel a láthatatlan energiáknak a segítségével. Azok, amelyek most, hát következő 5000 évre most indulnak el. Nagyon jelentős korban élünk, akármennyire nem vagyunk ezzel tisztában, mert itt most a lélek felemelkedésének a korszaka kezdődik el, úgy, ahogy annak idején az egyiptomiaknál. Ott is egy felemelkedési időszak kezdete volt az, amikor utoljára hasonló energiák voltak. És bizonyos ideig működött is, nagyon is virágzott. Hát most rajtunk múlik, hogy mennyire lesz elég a hitünk arra, hogy felemeljük a lélek energiáit, és ne az egóból akarjuk tudni. És itt mindjárt, aki arra lenne neki a reflexzerű válasza, hogy benne már működik a feltétel nélküli szeretet. Az én nézőpontom szerint az egyetlen a világ mindenségben, aki ennek a birtokában van, az a teremtő. Ő az egyetlen, aki feltétel nélkül szeret mindenkit. Mindenki másban nem teljes ez a feltétel nélküli szeretet. Úgyhogy az a mérce, a teremtő szeretetének mércéje, hogy mindegy, hogy mit csinálunk, még ő a titkos gondolatainkat is tudja, és még akkor is, hogy gyermekei vagyunk, és szeret bennünket. És itt erre a nagy felismerésre kellene ráébrednünk, hogy ne hitegessük már magunkat, és itt megint erre utalok vissza, hogy itt ilyen látszat dolgok vannak, hogy ne hitegessük már magunkat azzal, hogy mi ilyen szuperjók vagyunk. Nem, törekszünk rá. Legfeljebb ezzel tudjuk magunkat biztatni, hogy törekszünk arra, hogy megtapasztaljuk, milyen az a feltétel nélküli szeretet, és megtapasztaljuk, milyen az elengedés. És most a következő évtizedekben erre kapunk lehetőséget, támogatást a láthatatlan világ energiáitól,
így lett megtervezve még a leszületésünk előtt jóval, az, hogy ennek a részesei leszünk, de ez a mi döntésünk, hogy most valóban a részesei leszünk-e, vagy csak nézzük, hogy mi történik. Ahogy ő most itt érzékeli itt az, hogy mi zajlik köztetek, érzékeli itt a gondolatoknak a változását, az, hogy ahhoz, hogy az akadályok a találkozás elől elgördüljenek, ahhoz hatalmas változásokra van szükség, főleg itt amit az előbb is részleteztem, hogy itt a veszteség, hogy mi a veszteség, hogy elengedi a tiszta érzéseket, hagyja elmenni a tiszta érzéseket, mert nem mer magával őszintén szembenézni. És itt is arról szólnak a dolgok, hogy bizony hagyjuk magunkat ilyen beteges szokásokba berángatni, ahelyett, hogy mernénk őszinték lenni magunkhoz. Mernénk azt mondani, hogy hát én még nem vagyok sehol sem ahhoz, ahol lennem kell, de minden nap igyekszem tenni azért, hogy előbbre jussak. Hogy ezt ő most nézi-e, és tudja, hogy neki is ez lenne a célszerű, azt én nem tudom. De én magam részéről azt tudom mondani, hogy nekem ez működik, amióta ilyen szemlélettel nézem az életet, és ez működik, csodás dolgok jönnek. Jaj, van egy ilyen film, bocsánat, most ez eszembe jutott, valószínűleg azért is mondtam ezt így ki, csodás álmok jönnek, 90-es években készült, és arról szól ez a film, hogy Robin Williams játszotta még benne a főszerepet, hogy hogyan keresi meg ő a túlvilágon a szerelmét, a feleségét, aki nem bírta a sok veszteséget, és öngyilkos lett, és hogy az mivel jár oda át. Szóval itt most nem véletlenül kell beszélnem arról, hogy olyan idők jönnek, amikor az nem opció, hogy mi ne teljesítsük a feladatunkat ebben az életben, amiért születtünk, mert oda át nem azt mondom, hogy büntetés lesz, hanem oda át föl erősödik az az energia, amit itt nem akartunk megoldani. Tehát ha itt elmenekülünk a fájdalom elől, akkor a más világon ezerszeresen érezzük azt a fájdalmat, mert ott nem lesz tompítás, itt meg van. Azért szokták mondani, hogy embernek születni az nagy kiváltság, mert hogy itt egyrészt le van tompítva az amplitúdója annak a fájdalomnak, másrészt itt van gyors kiigazítási lehetőség, míg a más világon ott nincsen, ott gyorsan legalábbis semmiképp sem lehet. Ezért valószínűleg ezért jutott eszembe ez a film, hogy csodás álmok jönnek, csak neten tudom, vagy láttam újabban, de nem egy könnyű film, de bemutatja azt, hogy milyen a másik világ. Na és akkor megnézzük, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a néző iránt, mit érez iránta, ahogy Robin Williams érzett a felesége iránt, és elment a poklok poklára, csak hogy megmentse a szerelmetes társát. Erről szól tulajdonképpen a film, de ő ez a személy mit érez. Az biztos, hogy nagyon magányosnak érzi magát nélküled, nagyon betegnek érzi magát nélküled, és tulajdonképpen szerintem azzal is tisztában van, hogy ahhoz, hogy az ő reményei valóra váljanak, ahhoz neki nagyot kell változnia. És biztosan voltatok már így ti is, amikor tudtátok, hogy valaminek történnie kell, és úgy nem akaródzott, és úgy minden mást is csináltatok, csak úgy nem akarom én megcsinálni. Na valahogy ilyen energiát érzek itt, hogy ő
vágyik rátok, nagyon szeretné azt, hogy veletek legyen, de egyelőre nem áll készen erre a nagy változásra, bármennyire is ott van a vágyai ne továbbiaként. Na nézzük itt a betegséget, hogy miért van itt a betegség. Miért van itt a betegség? Visszautalnak az első kérdésre, vagy az első kérdésre, hogy újra és újra meg kell tapasztalni a veszteséget, újra és újra azt érzékeli, hogy ő neki nem mennek a dolgai, meg van akasztva az élete, veled kapcsolatos érzései is, de csak azért, mert az akadály az ő hitének a hiánya. Az a hite, hogy ő képes erre a nagy változásra, vagy egyelőre az egója erősebb, és nem meri azt mondani, hogy bízom abban a változásban, és megteszem. Amikor olyan szituációban vagyunk, hogy ilyen langyos víz életet élünk, mondjuk úgy, hogy hát nem jó, de lehetne ettől rosszabb is, meg esetleg kirakhatnának az utcára is, akkor az a langyos víz élet, hogy akkor ezen én el vagyok benne. Tudom, hogy akár lehetnék gazdagabb is, meg szerethetnének igazából is, ja, de ahhoz mondjuk például el kellene mennem ezt vagy azt csinálni, vagy más szokásokat kellene felvenni, és egyelőre nem fűlik hozzá a fogam, úgyhogy inkább én itt elüldögöljek és sajnálgatom magamat. Na, ez az energia, ami itt van. Tehát valahol ő tisztában van azzal, hogy mit kellene tennie, mi lenne számára az elfogadható, a jó, ami meghozná ezeket a reményeket, de egyelőre ő a langyos vizet jobban szereti. És ez az, amiért az emberek a földre születtek, hogy ezeket a késztetéseiket, amit ez a langyos víz okoz, ezt meghaladják, legyűrjék magukban, és ez az, amivel lehet közeledni a teremtő irányába. Amíg elfogadjuk, hogy változtathatatlanok a dolgok, ameddig nem kezdünk el magunk saját negatív gondolatait, a saját dolgainkat legyűrni és magunk mögé utasítani, addig nem jutunk egyetlen lépéssel sem közelebb a teremtőhöz, már pedig ezért születünk. Hogy felé a fényesség forrásra felé haladjunk, és ehhez viszont aki azt mondja, hogy könnyű út vezet, az szándékosan becsapja a másikat. Nagyon kemény az út, mert nagyon, nagyon sok visszahúzó erő van. Ahogyan tapasztalhatjátok nap mint nap, mindenki, ha ismer a környezetében olyat, akit visszahúznak, vagy ti magatokat húz vissza egy-egy energia is, és ezzel szemben kell tisztának maradni és elindulni a teremtő felé, és ő tudja, hogy ez kellene ahhoz, hogy veletek legyen, hogy az ő irántatok való érzései megvalósuljanak, de egyelőre nem áll készen. Megkérdezzük még akkor itt a szomorúságot, hogy ezt ő hogyan éli meg. Itt lehet, hogy ő úgy érzi, ahogy azért nem tud ő tovább haladni az érzelmeivel felétek, mert ő neki most, hát mondjuk úgy, hogy el kell gyászolnia, vagy tulajdonképpen maga mögött kell hagynia, vagy egy kapcsolati mintát, vagy egy kapcsolatot, vagy azt
azt a hitrendszert, ami egy családhoz fűződik, ami egy kapcsolathoz fűződik. Tehát itt neki most nagy dolgot, érzelmi megközelítést kell hátrahagynia, azt kell feldolgoznia, és egyáltalán nem kicsinyelném le ennek a nehézségét, amit itt érzékelek, mert itt látszik, hogy ez őt elképesztő módon megviseli. És aki ment már át ilyen dolgokon, akkor azok tudják, hogy ez elképesztően nehéz érzelmileg megélni. Egyes esetekben, amikor arról beszélnek, hogy ez a lélek sötét éjszakája, akkor elképzelhető, hogy ez az, ha úgy olyan nagyon mélyen éli meg. És az ember életében több is van, attól függően, hogy hogyan emelkedik a tudat szintje, hogyan kerül egyre közelebb a teremtőhöz, hogyan indul el, annál több mély lélek sötét éjszakáját él meg, és ez nem emberi szinten van. Ez kifejezetten az, amikor belül éled meg azt, hogy megszakad a szíved. Az a lélek sötét éjszakája, és az nem kapcsolódik semmi fizikai síkon megnyilatkozó dologhoz. Csak amikor olyan mély fájdalmat élsz meg magadban is, és kell feldolgozni gyászokat, vagy gyászt, vagy akár többet is, hogy szinte a szív szakadást éled át. Az a egy, és lehet belőle több is, mint ahogy mondtam, nem csak egy van, de egy idő után azért ez a nehézség elmúlik, hogyha bátran nekivág az ember, és akkor megnézzük azt, hogy mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől, mi az, ami a következő néhány napban, mire számíthat ettől a szeretett kedvestől a néző, néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle. Lehetséges, hogy a múltbeli rossz tapasztalatai miatt nem biztos, hogy úgy tudja kifejezni, vagy úgy fogja kifejezni az érzéseit, ahogyan azt te szeretnéd, vagy ahogyan azt ő szeretné, mert hogy fél esetleg egy vitától, de láthatóan újra élednek benne a régi érzések, ami ugye már az elején is látszott, hogy ott vannak benne nagyon mélyen, és újra és újra lemond róluk. De most megnézzük a féltékenységet, hogy mit tudhatunk meg erről. Hát igen, tehát hogy, amit mondtam, hogy lehet, hogy közeledne felétek ez a személy, de félelmei vannak, hogy mi van akkor, ha a fogadtatás az nem olyan lesz, mint amire ő számít, mi van, hogyha változott a múltbeli, tehát változott bennetek az érzés, nem úgy éreztek már, mint a múltban. Hát itt a bizonytalanság van benne, nézzük akkor a bosszúságot. Úgy látom, hogy sok verziód játszik a fejében, annak a tekintetben, hogy hogyan fogadnátok, ha ti találkoznátok. Mégis azt hiszem, hogy itt néhányatoknál lesz találkozás. Érdekes időszakban vagyunk, amikor ez a videó készül. Mindenképpen, ha később találsz rá, akkor neked érdekes az időszak, mert mindenkinél akkor jön vagy látja a videókat, amikor ő abba az időszakba kerül. Ezt higgyétek el nekem, hogy nem mi irányítjuk. Ez nagyon is a segítők akkor hoznak elénk egy videót, amikor azzal dolgunk van.
akkor halljátok újra és újra azokat a mondatokat, amire szükségetek lenne, csak nem akarunk róla tudomást venni, amikor éppen arra nagyon nagy szükségünk volna. Nekem az a szerencsém, hogy én annak idején nagyon is követtem ezeket a jeleket, és követem a mai napig, és ez az, ami engem előbbre segít, abban is, hogy az intuíció erősödjön, abban is, hogy ami ugye egyenlő a harmadik szemünkkel, mindenben alávetettem magam az égi akaratnak, és alá ma is. Persze, hogy ne, hát mondom én ezt ugyanúgy, mint ti, hát nem, mert valamikor az egóm győzedelmeskedik, de azért szándékaim szerint igen. És itt a lényeg az, hogy a szándék legyen meg, és ő neki megvan a szándék, hogy találkozzatok, és akkor lehet, hogy már csak az égi akaratom múlik az, hogy sikerül-e, de remélhetőleg igen. Úgyhogy kívánom, hogy minél több mindenkinek jöjjön össze, hogy itt a találkozás megvalósuljon köztetek, ami itt látszik. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek a videót. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást. Tényleg írjátok meg a kommentben azt, hogy mindazt, amit elmondtam, például láttátok-e már ezt a filmet, A csodás álmok jönnek, Robin Williams 1997 talán, akkor készült a film, és mint mondtam, az a másik, a láthatatlan világbeli létezésünkről szól, kicsit túlzásokkal, de a lényeg benne van, és akit érdekel az ilyen beavatásképpen, vagy ilyen ismeretterjesztésképpen érdemes megnézni, mert nagyon-nagyon tanulságos. És ha ezzel kapcsolatosan van kérdésetek, nyugodtan írjátok meg, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, vagy nyugodtan megírhatjátok azt is, hogy akartok-e ilyesmiről is hallani, vagy sem, mert én tudom, hogy itt, mint ahogy mondtam, hatalmas energiák indultak el, és még folyamatban is vannak olyan energiák, amik azért jönnek, azért lettek kitalálva, lásd Ikerláng energiák is, hogy segítsenek bennünket jó emberekké válni, jó és tiszta lényekké, és ne essünk a csábítás kelepcéjébe. Hát ehhez kívánok mindenkinek sok erőt, kitartást és minden jót. Sziasztok!